Nálunk egyébként is a mi tanfolyamainkra az jellemző, hogy gyakorlatiak. Ezért igazából nem a 2 napos tanfolyamokon van nálunk soha a hangsúly, hanem a 4 napos bentlakásos tanfolyamokon. Azért csináljuk eleve ezeket bentlakásos tanfolyamokként, mert az egy kicsit kivon a mindennapokból, kivon az otthonból, a környezetedből, és a környezetedben élők hatása alól, és abban a kicsit ilyen lecsendesített, lenyugodott a környezettől és a megszokásoktól kivont környezetben sokkal jobban tudsz koncentrálni az ott elvégzett gyakorlatokra, és az azok által fölépített folyamatra. Minden egyes bentlakásos 4 napos tanfolyam tulajdonképpen egy folyamat. És a gyakorlatok, amiket ott megélünk, tapasztalások, élmények, azok ezt a folyamatot nem csak fölépítik, de meg is tanítják. Tehát úgy mész haza, hogy van egy mintád, amit te magad megtapasztalva le tudsz írni, meg tudsz fogalmazni, és ez a megtapasztalt, leírható, megfogalmazható folyamat, amin átment, nem csak átalakít közben, és fölkészít egy magasabb tudatosságra, de mintaként is fog szólni, hogy amikor hazamész és napi szinten gyakorolsz, akkor tudni fogod, hogy mi az a tudatállapot, mi az az élmény, mi az a folyamat, amit el kellene érni ahhoz, hogy ez működjön az életedben. Jó, tehát ez hosszú évek, körülbelül én most már 30 éve folyamatosan foglalkozok ezekkel a dolgokkal és az oktatással. Nagyon fiatalon csöppentem egyébként bele, annélkül, hogy akartam volna ezt csinálni. Nagyon fiatalon belecsöppentem, és hozta így az élet, hogy osszam meg mindig azt a tudást, amire én magam is jutok. És az alatt a 30 év alatt nagyjából, amióta csinálom, konkrétan 29 éve, az alatt kialakult az a tapasztalatom, hogy ha gyakorlatilag nem adjuk át, mélyen átélve, megélve, az elméletet meg is tapasztalva a saját bőrünkön, ha ezt nem adjuk át, és eleve nem úgy épül föl az oktatás, hogy az első naptól az utolsó napig, amíg elvonulsz hozzánk ebbe a 4 napba, végig egy ilyen folyamatot mélyében nem érzel át, akkor nem megy át a tudás. Azt lehet látni, hogy a mai világunkban nagyon sokan beszélnek a tudatosságról, a spiritualitásról. Nagyon sok, nagyon komoly, elmélyült tanítást lehet hallani, megnézni videókon. De hiányzik nagyon még mindig az a szegmens, azok a lehetőségek, ahol ezeket elmélyülsz és megtapasztalod. Egyre több ilyen lehetőség van egyébként, mert látom én is, hogy már nem csak mi kezdjük ezeket a bentlakásos tanfolyamokat hirdetgetni. Igazából olyan programunk is van, nem nagyon megy itt Magyarországon, nem nagyon csináljuk, hogy akár egy hónapos elvonulás, amikor végig tudsz jutni a teljes folyamaton, egy hónap alatt egy életre való olyan megéléssel, tapasztalással lehet élni, hogy az teljesen véglegesen és stabilan megváltoztassa az életet. Egyelőre azért itt Magyarországon ennek anyagi akadálya is vannak, meg hát kevesen vannak, akik egy hónapra csak úgy föl tudnak mondani a munkahelyen, hogy majd jövök vissza egy hónap múlva, szia, addig csak küldjétek a fizetést. Tehát ilyen egyszerű mindennapi akadályok is vannak. Nem hiszem, hogy annyira anyagiak lennének itt az akadály, mint inkább a mindennapi életbe való berendeződésből nehéz kilépni. Mi azért 4 napos tanfolyamokat csinálunk, mert itt csak 2 napot kell kivenni. Szombat, vasárnap az általában mindenütt szabad, és így azért az évek alatt ez a 4 napos rendszer így egész jól összeállt, beállt, ezeket csináljuk most is, ajánlom figyelmetekbe. Ráadásul mindig, amit tanítunk, az egy egymásra épülő rendszer, egy épületnek a tégláiként képzeld el, ami aztán létrehoz egy teljes egészt. 4 nap alatt egy életet megváltoztatni nehéz. Sőt, lehetetlen. De egy-egy konkrét élményre, tapasztalásra, technikára, egy konkrét üzenetre ráhangolódni, és azt ízig-vérig megtapasztalni, arra már elég. Jó, és ezért nálunk ez a tanfolyami rendszer úgy épül föl, hogy vannak azért az alaptól, mi így hívjuk, hogy alap, ami egyébként nem más, mint a megváltozott tudatállapotok és az elme fölötti hatalom gyakorlata, a harmadik szem, ha úgy tetszik, a
érzékelés és a saját energetikánk, testünk, elménk és lelkünk fölötti hatalom megszerzéséről szól, de úgy gondoljuk, hogy ez sokak számára a Magyarországon is tanult vagy tanulható spirituális dolgok csúcsa. Mi azt mondjuk, hogy nálunk ez az alapszeminárium. Ez az alap. És ez egy workshop, ahogy ma divatos szólni vagy mondani, tehát ez egy ilyen munkakör, ami azt jelenti, hogy eljöttek, és az első naptól a 4. napig mindig vannak gyakorlatok, amelyek nem csak a megérést adják és a tapasztalást, hanem egyben megadják azt is neked, hogy a saját bőrödön megtapasztalva ezt meg is tanuld. Tehát hazamész, akkor utána tudod csinálni újra és újra, minden nap gyakorolni azt, amit megtapasztaltál, és ez, amit mi így alapszemináriumnak hívunk, az tulajdonképpen az, ahova a többi tanító általában a legvégéig elvisz egy iskolába. Mi ezzel kezdünk. Ezért jellemző nálunk, hogy mint ahogy itt is gondolom többen úgy vagytok, hogy már sok helyen voltatok, sok mindent elolvastatok, utána néztetek, 1000 videót megnéztetek a YouTube-on, és ez nagyon jó, mert ez mind segít abban, hogy amikor eljössz majd ide, akkor egy ilyen szemináriumon már a gyakorlatot be tud fogadni, és mindjárt meg tud örömmel élni, és az motiválni fog, mert sikeres leszel benne. Ezután jönnek nálunk ugye ilyenek, mint oldás szeminárium, meg ez egész egyszerűen csak így hívjuk, hogy oldás, amely arról szól, hogy megváltozott tudatállapotban, téta állapotban elmélyült, a meditációnál jóval mélyebb, tehát nem alfa, hanem téta, sőt akár delta állapotban meg tud élni azt, hogy a te életedben bármin is átmentél, bármi is traumát, sérülést okozott az életedben, azt te magad föl tud dolgozni, kidolgozni, elengedni, föloldani. Jó, ott is egy olyan folyamaton megyünk át 4 nap alatt, amely megváltoztat, amelyet te magad tapasztalsz meg. Minden egyes oldás, minden egyes tapasztalás azon a szemináriumon megváltoztat, megtisztít, felemel, megerősít, önmagaddá tudsz válni általa, egyáltalán fölismerni, hogy ki is vagy, milyen képességeid, lehetőségeid vannak, és ezeken a fölismeréseken túl az a módszertan, amit ott alkalmazunk, az egy olyan módszertan, amit te haza tudsz vinni, és otthon tovább tudod élni, gyakorolni, a mindennapokba beépítve lehetővé válik számodra, hogy ne kelljen ezen túl blokkokkal, félelmekkel, traumákkal együtt élned. A múltat tényleg el tud engedni, le tud tenni, és képessé válj arra is, hogy már a jövőre nézve is előre fölkészülten tud építeni az életedet. Erre épül rá aztán a 2 legérdekesebb tanfolyamunk, ami egyébként a legtöbb hallgatót bevonza, az az úgynevezett extrasense képességek tanfolyama, tehát az érzékeken túli érzékelés, amiben nagyon sok minden tapasztalás beletartozik, a médiumi képességek, a tisztánlátás, a tisztán érzékelés, a prekogníció, tehát hogy előre látom a dolgokat, vagy éppen retrokogníció, hogy visszamenőleg érzékelek dolgokat. Beletartozik ilyenek, hogy mint távolbalátás, amely azt tapasztalom, hogy nagyon sokakat érdekel, és erre épül aztán az úgynevezett suprasense szeminárium, a érzékek feletti érzékelés, a testen kívüli élményeknek is mondhatjuk, amikor már egy magasabb tudatszinttel, nem az egóval, hanem a szellemmel azonosulva éljük meg önmagunkat, a szellemmel való azonosulásban tapasztalunk, úgy érzékeljük a környezetet, a világot, sőt a saját életünket is, ahogy a szellem érzékeli. Az a részünk, az a szellemünk, ami életről életre inkarnálódik, más és más testbe, lélekbe és elmébe. És amikor a szellemmel valaki megtanul azonosulni, az egy nagyon szeretetteljes, nagyon erényes, nagyon magasztos élmény, ami önmagában, hogy megéljük, megváltoztat minket. Nem csak megtisztít, de meg is erősít, stabilitást hoz, és nagyon sok olyan kötődést, félelmet, szorongást és anyagi blokkot, anyaghoz fűződő blokkot el tudunk általa engedni, és azokból felszabadulni, amit egyébként az elmében élő, az elmével, gondolataival azonosuló, vagy érzéseivel azonosuló ember nem képes meglépni. Eztán, ha valakit érdekel további extra, úgymond
tanfolyamokat szoktunk még meghirdetni. Van olyan, ami a kimondottan telepátia, 4 napos telepátia tanfolyam, ahol a telepátia intenzív gyakorlatait adjuk át. Akkor van egy olyan, amit ki szoktam emelni, a halál tudatossága tanfolyam, tehát az a tudatos halálról szól. Ott olyan mély meditációkat élünk meg, amelyek gyakorlatilag ugyanúgy átvisznek a folyamaton, mint a halál, hogy te, amikor a szellemmel azonosulsz, végig tud élni, és meg tud, tapasztalni, ténylegesen meg tud tapasztalni, hogy a halál az nem a vége a dolgoknak, az csak egy átalakulás, és egy nagyon magasztos, szeretetteljes folyamat. Így módon például a halálfélelem, és az életben különféle elakadások, amik ott voltak végig az életünkben, ezek eltűnnek szinte egyik napról a másikra. De ilyen tanfolyam például a szellemvilággal való kapcsolatot fölépítő tanfolyam, vagy éppen az úgynevezett akasa vagy tisztánlátás tanfolyam, ezeket is szoktuk csinálni. Itt mindig az a cél, hogy gyakorlatba adjuk át ezt a tudást. Minden tanfolyamunk tehát egyben arról szól, hogy kapsz egy minimális elméletet, amire szükséged van. Tehát azt a minimális elméletet, amit ahhoz kell, hogy összeálljon a kép, és meg tud csinálni a gyakorlatokat. Mert hogy abból indulunk ki, hogy ha nagyon sok részletes információt szeretnél, azt úgyis megtalálod a médiában, megtalálod a YouTube-on, megtalálod a könyvekbe, és utána meg belevágunk kapásból a tanfolyamokon, és már gyakorlati módon éljük meg ezeket a témákat, amiket éppen elmondtam. Tehát mindig van egy kis elmélet, és mindig van sok-sok gyakorlás, ami egyrészt fontos, hogy megadja neked a tapasztalást, 2, egyben megkapod azokat a gyakorlatokat is általuk, amellyel otthon is ezeket meg tudod élni, és beépíteni a mindennapokba. Egy ilyen nagyon fontos, amit mindjárt a legelején tanítunk, és újra el szoktam mondani, ez a belső csend. Az elme lecsendesítése. És ez az egyik legfőbb, és ha lehet így mondani, központi üzenetünk, hogy a tudatosság ott kezdődik. A tudatosság ott kezdődik, a spiritualitás, ha úgy tetszik, ott kezdődik. Az ezoterikus tudás kezdete egyben, hogy lecsendesítem az elmémet, és a elmém által megtanult és megszokott sémák, gondolati minták, struktúrák helyett a saját belső érzékelésemet, az intuíciót, a megérzéseket, illetve az extra és a suprasens érzékelést helyezem az elme helyére. Tehát nem azt jelenti, hogy utána üres leszek és csak bámulok a falra, hanem egy aktív, teremtő életet tudok élni, mely teremtő életben már nem a korábban másoktól, más egóktól tanult, vagy épp a társadalomból tanult, vagy a médiából vett egyébként értékmentes, vagy értéktelen tudásra fogom alapozni a döntéseimet és az életemet, hanem az elmémet lecsendesítve, a korábbi sémák helyére az magas szintű érzékelést, intuíciót helyezve, önmagammá válva, érzékelem, tapasztalom, tudom és ismerem a világot, és ezen a szinten döntök. Döntést hozni tudniillik soha nem az elmében tud az ember. Egyetlen ember se tud az elméjéből, az agyából dönteni, még a legjobb menedzserek sem. Dönteni csak is intuícióból lehet. Dönteni csak is az intuíciód, a belső érzékelésed, a szavakmentes belső csend állapotában, az elme csend állapotában tudunk. Ez pedig egy intuitív folyamat a döntés. És az, aki sikeres ember, aki az életében eredményeket tud felmutatni, saját eredményeket, amiben a saját életét szolgálja, és nem mások életét, az az ember azért képes erre, mert tud dönteni. Le tudja csendesíteni az elméjét, félretenni az elme sémáit, ami mindig másokat szolgálnának, és intuícióból, vagy épp az extra, vagy a suprasens érzékelés használatával hozza meg a döntéseit, érzékelésből, és ezt hívjuk tudatosságnak is, hisz ilyenkor a kollektív tudatot használjuk.